in audio. Sziasztok! Készül a villás reggeli. Ugraszkáltim módra. Itt vagyunk Merenyén, Daradics helyén, egy baráti bólis találkozón. Hegedűs Ferenc barátom bemutat egy nagyon szép tövest, 18 kg 60. Nagyon szép. Jó kis zemek. Gratulálok, Ferikém. Köszönöm szépen. Szép. Csak így tovább. Az utolsó reggeli. A legkisebb vágja a paradicsomot. A legnagyobb kávét készít fel. A szakács pedig süti a reggelit. A lányok pedig pucolják a krumplit.